Sziasztok, ez itt a Mosi Rant. A mai videónkban pedig a Dancsó Péter előtt felkapott nerdhabos témát veszem elő. Lerágott csontot újra rágni nem éppen szép dolog, de mondjuk ki gyorsan, nerdhab nem csak kiverte, hanem sajnos kiégett. Kissé utána jártam a dolgoknak, ami megállt abban, hogy megnéztem nerdhab videóját, amiben részletezte a dolgokat. Bizonyos, hogy az internet legjobb, csak azt kapta fel, hogy örömet szerzett magának, de ha jobban belemászunk egy kicsit, akkor már is más megközelítést kapunk. Ami Wendellel történt élőben, az megbotránkoztató, és ez vitathatatlan. Mert hát, amikor játszunk a kígyóval, azt nem nyilvánosan tesszük meg. A közösség és a média ezt fel is kapta, hisz kell a műsor. Ugye ő nem tudta, hogy ez még élőben történik, és Raid ide-oda volt, aki látta, amit kell, és rögzítette kis képet róla, majd egy hónapra rá közkincsé tették. Tegyük hozzá, hogy Wendell jól reagálta le a dolgokat, hisz nem bújt el, hanem felvállalta a Rudy bontást. Azóta ez talán még szlogenje is lesz, így pedig sikeresen fordította maga javára az esetet. De bizonyos, hogy a hullám elején kapta a lenézéseket, a rantokat, amikben betámadják, mondván, hogy tehetett ilyet, óvatosabbnak kellett volna lennie, stb. Mint tudjátok, másokkal is történt már hasonló, például azzal a twitchelő külföldi lányjal, aki úgy hagyta a kamerát, a live-ot és a fürgőjével lekvározott. Itt is volt felháborodás, de eltoppult a botrány a kanos tinik és a férfias felfogáson, mert ha egy nő csinálja, az valahogy nem annyira megbotránkoztató. Ez belénk van ívódva, mint mikor a tanárnő a diákfiúval kezd ki, és azt se érezzük rossz dolognak. A Twitch sem bannolja az olyan streamereket, akik a testükkel adják el magukat. Miért? Mert a pénz dominál és a nézők ezeket nézik. Tehát Wendell sikeresen vette az ellene irányuló rossz indulatot, de ami igazán történt, az nem az, hogy kiverte, hanem az, hogy sajnos kiégett. Felvetül a kérdés, hogy nem-e hazudik, és azért nem akar már live-olni, mert élőadásoknál végig csak az örömpercei lennének a témák. Ez is meg lehet, de én úgy vélem, hogy nem. Ez csak indoknak használja arra, hogy végül is a kiégését elárulva feladjon egy olyan dolgot, amiből megélt és népszerűvé vált. De közben megfogva a felhajtást meg akar maradni nagynak, és reménykedik abban, hogy a népszerűsége egy új mederbe kerül. Az elmondás alapján streamelni már nem volt kedve, a nézők is idegesítették a hülyeségeikkel, valamint az is érződik, hogy ő sajnos csak azért csinálta a dolgait élőben, mert akkor tehát abból lehetett hírnevet szerezni. Ergo, ő rögzítve szeretne tartalmat gyártani, mert így nem kell órákig élőben lennie, lesz másra dolga. Az élézés könnyebb, mint a rögzített, de a rögzített jobb, ha beosztva van a dolog, mikor vágsz, dolgozol a videón. Illetve ha megvan a hírév, akkor lesz nézettség és megtérülhet a lassabb, de több munka. Amellett sem mehetünk ezt szó nélkül, hogy ő se nézni a saját élőadásait, és ez valahogy rosszul jön le. Mert ha azt mondta volna, hogy magát nem szereti nézni, az még oké, de hogy magát a műfajt sározta be, az kissé öngól. Viszont valamit nem értek. Miért mindig utólag jön el az emberben az, hogy értéket akar képviselni? Mert ez is érződik. Nem egy banda királya, hanem egy elitfalu polgármestere akar lenni. Miért gondolja azt, hogy amit felépített, az már nem képviseli őt, holott jó ideig ezt művelte? Mert kellett a pénz, hírnév és a siker. Amikor ez már megvan, akkor jut el az ember oda, hogy ő igenis egy ikon akar lenni, hogy példát mutasson. Ezért is gondolja most azt, hogy a YouTube-on a gyökereihez visszatérve alkot, ezzel idézőjelesen minőségesebb tartalmat kreálva. Viszont a csírekből, feliratkozásokból volt a pénz, így ezen bevételtől is elesik. Nem ismerem körültekintően milyen tartalmakat szokott alkotni, de ha élőben lett híres, rögzítve, lehet, hogy el fog halványulni. Főleg ezzel a menettempóval, hogy heti egy videó. Meg lehet, hogy nerdhab, ha nem csak az a jövőben, de talán nem is olyan későn újra a Twitch-en lesz. De az kissé kellemetlen lesz. Szerintem tudjátok, hogy miért. Ha pedig nem, akkor elmondom nektek, hogy én itt ki... Neked mi a véleményed? Írd meg kommentben és fejtsd ki a mondandót. Ez volt a Mosi Rant, találkozunk legközelebb, addig is hellóztok! Ha tetszett a videó, lájkold, kommentelj és iratkozz fel! És keresd a csatornát a további tartalmakért!